Nyani átmegy az Egyenlítőn. Gogo nyugtalan volt. Daudihoz ment, aki éppen köhögés elleni orvosságot készített. Nagy ember, egy hang a bensőmben azt mondja nekem, hogy nem vagyok megmentve. Nagy bizonytalanság van a szívemben. Semmi különbséget nem érzek. Ugyanúgy érzem magam, mint mielőtt még kértem Jézust, hogy vegye el a bűneimet és bocsásson meg. Nem érzel semmi különbséget? Mosolygott Daudi. Ugye még nem hallottad Nyani kirándulását az Egyenlítőhöz? Még nem, felelt Gogo, és letelepedett, hogy meghallgassa. Nyani elment meglátogatni a rokonságát a sűrű dzsungelbe, ahol magasra nőnek a fák, és nagyon zöldek a levelek, s nagy pillangók lebegnek a mocsár és a vízi liliomok fölött. Itt leselkedett Mbu, a moszkító fajtája beliekkel együtt. Nyani a vendéglátó majmok tömegétől körülvéve egy óriási bujufához ment. Több majomkéz mutatott egy útmenti nagy táblára, amelyen ez a szó állt: Egyenlítő. Ó, Nyani, szólt másodunoka testvére, aki egykor ide költözött. Amikor itt ülsz a bujufa ágain, ha művelt vagy, akkor tudod, hogy a déli félgömbön vagy. De ha az ágak mentén tovább mégy, és átugrasz arra a nagy bujufára, akkor átmentél az Egyenlítőn, és az északi félgömbön leszel. Nyani majom értelmének ezt nagyon megerőltetőnek találta, ezért elgondolkozva vakaródzott, bölcsképet vágott, és megpróbálta visszafelé elolvasni a feliratot. Azután végigfutott az ágakon, és átugrott a bujufára. Nem érzett semmi ütést, amikor átment az Egyenlítőn, és nagy izgalomban várakozott a bujufán. Szavaid igazak lehetnek, ó tapasztalt rokon, mondta, amikor az árnyak kissé megnyúltak, és a nap nem kis utat tett meg a pályáján. De én semmi különbséget nem érzek most, hogy az északi félgömbben vagyok. Lehetséges, hogy nem érzel különbséget, de ez nyilvánvaló tény minden majom előtt, hogy te most a bujufán vagy, és ez a fa az északi félgömbön van. Az érzéseid nem számítanak semmit. A földrajz az földrajz. Nyani bólintott, de majom agya nyugtalanítóan kavargott. Valóban, gondolta, kellene érezni különbséget az északi félgömbön. Azután újra meg újra elolvasta a feliratot, előről és hátulról. És mivel a másik oldalon levő bujofa ágát érezte maga alatt, így szólt. Bizonyos, hogy így van. Az északi félgömbön vagyok, és mégsem érzek semmi különbséget. Hongo, mondta Daudi, ha átmegy a halálvonalon az örök életbe, lehet, hogy kezdetben nem érzel különbséget. Te tarts ki, és menj előre az életbe. Az átlépés után ne ülj le csupán, visszafelé nézegetve. Szünetet tartott. Látta, hogy Gogo bólint, s tovább folytatta. Menj előre 2 lábbal, teljes bizalommal. Az egyik láb neve a Biblia, a másik lábé pedig imádság. Nincsen semmi bizonytalanság, semmi talán, amikor a Biblia azt mondja, aki a fiú, azé az élet.
erős biztonságra találnak a majmok. Gogo kiskutyája beteg lett. Az afrikai fiú vállán egy nyűtt takaró volt. Alatta védetten, kényelmesen meghúzódott annak, amióta Nyani és az Egyenlítő történetét hallottam, de szeretnék többet hallani erről a dologról. Johanna bólintott. Abba hagyta egy hosszúra nyújtott nyakú zsiráf faragását, és elkezdte. A Bujufa ágai egészen a Matope nevű ingovány megbízhatatlan iszapja felé nyúltak. A nagy fa ágairól hosszú, vastag, hernyószerű indák himbálóztak. Nyani újra meg újra figyelmeztette családja majmait, hogy ne menjenek közel az ingoványhoz, és ne hintázzanak az indákon, amelyek pedig olyan hívogatóan lógnak az erjedő habbal fedett felszín felett. Szavai azonban nem vertek gyökeret Tali és Kali a majomikrek fejében. Elismerésre méltó ügyességgel fürgén fecsegve másztak a Bujufára. Amikor az egyik ágról leugrottak, majdnem földöntötték Vivit, a kaméleont. Ráugrottak egy nagy, tekervényes futónövény lelógó végére, és az iszap felett hintáztak messze el a parttól és vissza a partig. Vivi közben odament az ág alá, és megállt ott, ahol az indák átvonták a gajjat. A kaméleon mozdulatlan szemei észrevették, hogy az indából minden egyes lendületnél leválik pár szál, mert Ingving Vili, a százlábú, itt szokta élesíteni a fogait. A part mentén sétált Boko, a víziló. Nem fürdött a Matope iszapjában, mert tudta, hogy ennek a helynek nincs feneke, és az iszap lefelé húzó ereje nagyobb, mint az ő saját ereje. Ezért csupán az árnyékban ült egy darabig, mert a vízilovak bőrét hamar megégeti a nap. A kismajmok puncogtak és kurjongattak, amint hintázásuk felkavarta a forró, párás levegőt a mocsár felett, és nagy vidámsággal üdvözölték a vízilovat. Vivi érdeklődve figyelte, hogy minél többet hintáztak, és minél messzebbre lendültek, a futónövény rostjából annál több engedett, lazult meg. Nyembó, az elefánt cammogva, csoszogva jött le arra a helyre, ahol egy nagy szikla alól tiszta víz bugyogott elő. Lassan ívott, és olyan lármásan, hogy a majomikrek nem hallották maguk felett az indák szakadozását. Azután Tviga jött le a dombról. Hangos rivalgással üdvözölték, és még nagyobb lendülettel hintáztak. Messze repültek az ingovány fölé. A kaméleon elment, amikor látta, hogy az utolsó kis köteg inda is veszedelmesen nyúlik. A két kis majom éppen visszafelé, a part felé lendült, amikor élesen recsent valami felettük. Az inda elszakadt. Nagy locsanással hirtelen bevágódtak az ingoványba. Arcukon félelem és ijegység tükröződött. Boko! Kiáltották a víziló felé. Segíts rajtunk! Hogyan segíthetnék? Bömbölte a nagy állat. Hiszen ha belemegyek az iszapba, én is halálos veszélybe jutok. Aztán Nyembóhoz kiáltottak.
Ó, te nagy, segíts a hosszú orroddal, mert elsüllyedünk! Nyembó letérdelt a parton, kinyújtotta ormányát olyan messzire, amennyire csak tudta, de hiába nyújtották feléje majomkarjukat, nem tudták elérni. Tali és Kali rémülten nyöszörögtek. Akkor jött Viga, a zsiráf. A kis majmok egyre jobban süllyedtek. Bár belekapaszkodtak az indákba, azok velük együtt merültek el az iszapban. Nem tudunk kijutni, sikoltották. Mit csináljunk? Ó, segítség, segítség! A zsiráf mellső lábait szétrakta és lehajolt. Nyembó, állj mögém és ragad meg erősen ormányoddal a farkamat, szólt, mert a végén még én is beleesem. Az elefánt megragadta a zsiráf farkát, és így a hosszú nyakú állat messzire benyúlt az ingovány fölé. A feje éppen érintkezésbe jutott a majomikrekkel. 4 majomkar fonódott azonnal a nyaka köré. Az elefánt bátorító lármája és Suku, a papagáj rikácsoló tanácsai segítségével kihúzták a kis majmokat az ingoványból. Vastag, bűzös iszap tapadt rajtuk, amikor végre minden porcikájukban remegve a parton ültek. A zsiráf lassan mozgatta ide-oda a nyakát. Ó, a nyakamnak semmi öröme sincs a majmok csimpaszkodásától, szólt, és a farkamnak sem az elefánt húzásától. Valóban, még a hátgerincem is szenvedett tőle. Az elefánt piszegő hangot adott az ormányán át, és barátjának hosszú nyakát együttérzően dörzsölgette. A 2 kis majom egymást átölelve rémült szemekkel ült a parton. Ekkor érkezett meg Mizi, az esőmadár, és Vaa, az orrszarvú madár. Valva, a teknős béka is felemelkedett a szikla árnyékából. A zsiráf nyakát még mindig körbe és lefelé mozgatva megszólalt. Biztonságban vagytok, kis majmok? Azok még mindig remegve fejüket rázták. Nem vagyunk benne bizonyosak. Menjetek feljebb a napra, mondta Tviga, annak a nagy lapos sziklának kellős közepére. Oda mentek, és ott ültek, egymást még mindig átölelve. Tviga hangja igen gyengéd és szelíd volt. Álljatok erősen mind a 4 lábatokkal a sziklára. Süllyedtek? A kis majmok megrázták fejüket, a zsiráf folytatta. Nos, ó, Tali és Kali, lábaitokkal erősen álltok a sziklán, biztonságban vagytok? Remélem, igen, felelte Kali. Tviga egy ideig ismét gyakorlatozott a nyakával, ami jót tett az izmainak, azután tovább beszélt. Lábatokat és farkatokat keményen vessétek meg, nézzétek meg, mibe kapaszkodtok. Iszap? Próbáljatok meg süllyedni, próbáljatok meg minden erőtökkel. A kis majmok ide-oda topogtak, erőlködtek, és aztán lassan mosolyra derült Kali arca, majd Talié is. Kumbe, ez szilárd, mondták, biztonságban vagyunk. Igaz, felelte Tviga, valóban biztonságban vagytok. A szikla nem enged elsüllyedni benneteket. Johanna abba hagyta a faragást, felnézett és megkérdezte. Tviga lába biztonságban volt a sziklán?
A hallgatók bólintottak. Nyembó lába biztonságban volt a sziklán. Ismét bólintottak. És a kismajmok? Ők is biztonságban voltak, nagyember. Valóban, szólt Johanna. Daudi és én tudjuk, hogy biztonságban vagyunk a sziklán. Az Úr Jézus a sziklához hasonlítja magát. Akkor vagy biztonságban, ha erősen ráállsz a sziklára, őre áll. A Biblia szavai ezek. Az Úr az én kősziklám, váram és szabadítom. Az én Istenem, az én kősziklám, ő benne bízom. Zsoltárok 18:3. Gogó felállt és ezt mondta. Ó, értem, ez nagyon erősítő és bátorító dolog. Valóban biztonság van ott, ahol az ember a sziklán áll. Egy híres majom utolsó szavai. Daudi Gogó vállára tette a kezét. Ha azt akarod, hogy a kutyádban igazán örömöd legyen, tanítsd meg engedelmeskedni. Ez a módja annak is, hogy boldoggá tedd a kis állatot. Nyani jól megmagyarázta ezt. Figyelj csak! Nyani összehívta kiterjedt családjának a fiatal tagjait. Felemelte ujját, és volt valami a tekintetében, ami az érzékeny majmok lelkiismeretében enyhe remegést idézett elő. Nyani hangja szigorú volt. Egy költői lelkű elefánt egyszer megjegyezte. Nem érdemes engedetlenkedni. Ez különösen vonatkozik a kismajmokra. 3 szabályt állítottam fel. Engedelmeskedjetek ezeknek, és biztonságban lesz az írhátok. De máskülönben szemeit körüljáratta, és felemelte a mutató ujját. Először, soha ne álljatok közel a zebra hátsó lábához. Felemelte a másik ujját is. Másodszor, ha orrotok azt mondja, csevi, leopárd, akkor sebesen másszatok fel a legvékonyabb ágra, ami még megtart benneteket. Ne felejtsétek el, hogy a leopárd gyomrában nincs mulatság a majom számára. Nyani a farkánál fogva himbálódzott, hogy az utolsó pontot mind a 4 lábával aláhúzza. Harmadszor, soha ne nézzetek a kígyó szemébe. Emlékezzetek ezekre a szavakra, és biztonságban lesz majombőrötök. A kis majmok megköszönték a hallottakat, és elfutottak. Hongó, mondta Tviga, aki a kujufa körül barangolt abban a pillanatban, amikor Suku, a papagáj letelepedett egy alkalmas ágra. Ha jól emlékszem, ti 7-en voltatok a családban, Nyani. Az öregedő majom bólintott. Szomorú történet ez, ó, hosszú nyak. Az egyik a zebra mögé állt, 3 a leopárddal szemben voltak gondatlanok, vigyázatlanok, és 2 a kígyó szemébe nézett. Egyedül én képviselem a nemzedékünket. Szomorúság volt a majom hangjában, és Tviga ezt mormolta.
Te pedig élsz a tapasztalatok által, és győztél a majom bölcsesség felett. Nem értem, szólt Nyani, közelebb lépve, és füléhez tartotta a tenyerét. Csak hangosan gondolkoztam, felelt gyorsan Twiga. Ültek és figyeltek. Két kis majom fürgén szaladt abba az irányba, ahol a zebra legelt. Twiga szemeit forgatta, Suku aggodalmában a karmát harabdálta, és Nyani nyögött. Mindnyájan felnéztek, mert a magasban egy keselyű körözött. Nyani ismét sóhajtott. Milyen jól ismeri a keselyű a fajtámnak a szokásait. A két kis majom egymással beszélgetett. Miért nem menjünk közel a zebra hátsó lábaihoz? Kérdezte az egyik. Ó, mondta a másik, tudomást se veszek az egészről. Azt hiszi, hogy ő mindent tud. Gyere és találjunk ki valamit a zebra hátsó lábával. Kuncogva mentek közelebb. Olyan megjegyzéseket tettek a fekete és a fehér csíkokra, amelyek elég ízléstelenek voltak. A zebra nem csinált semmit, csak valamivel kisebbítette a távolságot hátsó lába és a guggoló majompár között. Az egyik kis majom felszedett egy töviskajat, előre lopódzott, és megszurkálta vele a zebra lábát a patája mellett. Twiga, Nyani és Suku hirtelen egy porfelhőt láttak felkavarodni, amiből egy kis majom emelkedett a magasba, a levegőbe, és azután iszonyú zuhanással esett le. Nyani mindkét kezét a fülére tette, és Pilli az orvosmajom után kiáltott, hogy azonnal jöjjön. A figyelő keselyű lassan körözött lefelé a felhőkből. A másik kis majom futott, hogy megmentse az életét, és rémülten kapaszkodott fel a családi fára. Remegve bújt a nagybátyja mellé. Nyani csak annyit mondott. Most látod? Újra és újra mondd el magadnak. Nem érdemes engedetlenkedni. Szürkületkor már is alkalom nyílt rá, hogy kipróbálja ezt a fontos mondást. Twiga orjukát megcsapta a leopárd erős szaga. A kis majmok orra is megerősítette ezt a tényt. Felfutottak a leggyöngébb és legmagasabb ágakra, farkukkal és lábukkal kapaszkodva. A leopárd ügyesen ugrott fel a fára, és mind magasabbra és magasabbra kapaszkodott. Fogait vicsorítva, csurgó nyállal már szájában érezte a majom pecsenyét. Tartsd magadat erősen, kiáltott Nyani a bujufa egyik biztonságos ágáról. Bölcsen csináltad, mert egy leopárd sem tud olyan gyenge ágra felkapaszkodni, ahol te vagy most. Csevi a leopárd borzalmasan morgott, és olyan szavakat használt, amellyel meg akarta ijeszteni a kismajmot, de Nyani hangja megnyugtatólag szólt. Maradj csak ott, ahol vagy, és minden rendben lesz. A leopárd szavának nincs se foga, se körme. Kissé alacsonyabbra lendült az ágán, és izgató mozdulatokat tett, majd figyelemre méltó ügyességgel baobab gyümölcsöket hajgált a dühös leopárdra. Érdemes engedelmeskedni, kiáltotta, míg végre jó idő múlva Csevi morogva oldalgott el a dzsungelbe. A kölcsönös majomüdvözlések után egy idő múlva Suku felhívta Nyani figyelmét arra a veszedelmes dologra, ami a nagy szürke sziklán játszódott le. Nyani, kiáltotta, gyors cselekvésre van szükség, vagy törzsed egy taggal kevesebb lesz. Egy kis majmot látok, aki a kígyó szemébe néz. Nyani olyan hangot adott ki, amely Szimba az oroszlán bömböléséhez hasonlított. Leugrott a családi fáról,
és majomvágtában rohant a veszedelem helyére. Felugrott a szikla legtetejére, és lenézett. Lent a sziklapárkányon egy kis szürke majom kuporgott. A csúszó-mászó lassan haladt, rémült, megbűvölt áldozata felé. Nyani minden erejét összeszedve taszított meg egy nagy gránit szikla darabot. A kő megingott, és egy kicsit előre lendült. Újra nekifeszítette magát. A kő előbbre csúszott, legurult, és közvetlenül a nagy kígyó mellett zuhant le, és meg is sebesítette. Nyani ebben a pillanatban leugrott, megragadta farkánál fogva a kismajmot, és diadalmas rivalgással a legközelebbi fa legmagasabb ágára kapaszkodott. Miután majomidegeiket megfelelő zöld hernyó diétával megnyugtatták, Nyani szelíd hangon így szólt. Értitek-e most már, ó fajtám ifjú tagjai, hogy érdemes engedelmeskedni? A kis majmok bólintottak, és egyszerre tekintettek arra a helyre, ahol tegnap még ott ült kis rokonuk, és ahol most is ülhetne, ha a zebra patája fel nem rúgja. Amint gondolkoztak, újra bólintottak. De Nyani tudta a rideg valóságot, hogy a majom emlékezet éppen olyan kurta, mint a leopárd hangulata. Még a majmok is, mondta Daudi, értékelik az engedelmességet. Azok pedig, akik belépnek Isten országába, emlékezzenek arra, hogy ez az első, amit Isten megkíván. Nem azt mondja a Biblia, hogy aki meg akarja ismerni az Istent, de nem engedelmeskedik az ő törvényének, az nem csak hazug, hanem önmagát is megcsalja. Minél inkább megtanul valaki engedelmeskedni Isten törvényének, annál igazabban mutatja meg iránta a szeretetét. Engedelmesség a próba. Gogó füttyentett kiskutyájának, az megállt, megfordult, farkát csóválta, és gazdájához rohant. Daudi, Johanna és Gogó egymásra néztek, és bólintottak. Daudi felvette a kiskutyát. Gondolj arra, Gogó, hogy Jézus azt mondta, ha szerettek engem, az én parancsolataimat megtartsák.
majom, a tükör és a vörös festék. Daudi egy tükröt tartott maga elé. Akik a tábortűzhöz jöttek, köréje tolongtak, hogy lássák magukat benne. A tükör bölcs dolog, mondta Johanna, aki éppen egy kis fakutyának a faragását fejezte be. Gogó a lábánál fekvő nagyszemű kölyök kutyáról ránézett a Johanna kezében levő parányi fakutyára. Van egy másik tükör, amely lehetővé teszi, hogy a bőrötök alá önmagatokba lássatok. A dzsungel négylábúi segítenek nektek, hogy megértsétek ezt. Wombe sárgás-barna színű majom volt, akit minden érdekelt, és aki idejének legnagyobb részét rendetlenkedéssel és a dzsungelkórház közelében levő hulladék dombon keresgéléssel töltötte el. Egyik reggel talált valamit, ami nagy örömet szerzett neki. Egy majdnem üres, nagy vörös festékes doboz volt. Átsietett a tüskebokrokon, és kincsét szorongatva vidáman ugrándozott. Twiga, a zsiráf, mindent látott, és riasztásra gondolt. Kissé meghajlította a nyakát, amint Wombe fontoskodva fecsegett. Majom bölcsessége és kíváncsisága sürgették őt, hogy felnyissa a dobozt és átvizsgálja. A zsiráf tudta, hogy a legrosszabb dolog történt, amikor Wombe feje egészen a füléig eltűnt a dobozban. Lassan és különösen dekoráltan került elő a majom arca ismét a dobozból. Wombe érezte az olajszagot, de akárhogyan forgatta is a szemét, nem láthatta az arcát. Twiga halkan köhögött, és nehezen folytotta vissza nevetését. Wombe, mondta rekedten, az arcod nemigen örvendezteti majd meg a családodat. Te sem fogod élvezni, ha a nagybátyját keményen használja rajtad a kezét, az általad is nagyon jól ismert helyen. Wombe szája széle rángatódzott, és egy könycsepp kellemetlenül futott le az orrára, s onnan a dobozra csöppent. Nagyon halk hangon kérdezte, hát mit csináljak most? A zsiráf a tüskefa fiatal hajtásait rákcsálta, és mélyen gondolkozott. Wombéhoz fordult. Ó, te csintalan golyhó! Ha óvatosan a kórház mellett levő pau-pau fához mégy, és benézel az ajtón, látsz egy ablakhoz hasonlító, ragyogó valamit. Nézz bele, és meglátod magadat benne. Ezt a hasznos dolgot tükörnek hívják. Igazi bölcsesség ablaka ez. Ennek a segítségével megláthatod bajodat, és aztán el is távolíthatod. Ez a különös és legértékesebb haszna ennek a ragyogó dolognak. A kis majom nem várt egy percig sem, szaporán sietett a kórház felé, egyre óvatosabban lépett, amint közeledett. Fürkészve nézett be a kerítésen, átmászott, ide-oda nézett, ott van a pau-pau fa, az ajtó, és ott van a bölcsesség ablaka. Mélyet lélegzett, és beosont az ajtón. Ott volt a tükör. De mielőtt belenézhetett volna, kívülről hangok hallatszottak. Wombe megragadta a tükröt, kiugrott az ablakon, onnan fel a gránátalmafára, s aztán a tetőre. Állj, tolvaj! Kiáltott valaki, és egy nagy kő süvített a levegőben. A falon, sövényen át, a fák között rohanva, végre lihegve állt meg a zsifú bokor alatt.
Éppen meg akarta magát nézni a tükörben, amikor a sakál arra ment. Vumbénak tetszett a mód, ahogy a hiéna barátja belenézett a hóna alatt szorongatott tükörbe. Még Szimbának, az oroszlánnak a felesége is megállt, és ránézett. Ilyesmi még soha nem fordult elő. A majom ezután hazafelé ment a bujufára, hogy elképessze barátait és rokonait. Forróságot érzett belsejében, amikor látta, hogy mindenki rámered, és szinte tátvan marad a szájuk. Vumbe megelégedett hangot adott, de hirtelen elhallgatott, amikor észrevette, hogy Twiga meglehetősen furcsán néz rá. Megnézted már magadat, kis majom, a tükörben? Vumbe megrázta a fejét, és eközben megpillantotta, hogy vele szemben valami fény táncol. Amint a tükröt mozgatta, észrevette, hogyan dobál ez ide-oda egy maroknyi fényes világosságot. Kíváncsiság ébredt fel benne. Odafutotta a fénylő foltot Twiga kérdő szemébe. A zsiráf pislogott, hunyorított, és hirtelen elkapta a fejét. Vumbe vidáman bukfencezett, és elrohant a dzsungelbe. A hűvös mély zöldben meglátta Rvalvát, a teknős békát. A repülő fényfolt vakítóan villant gyöngy szemeibe. A teknős béka feje gyorsan eltűnt a páncélja alatt, és élesen kiáltotta: azonnal hagyd abba, vagy mindent elmondok családi fátok vényeinek. Vumbe farkán függve himbálódzott, és tapsolt a saját tréfájának. Addig nevetett, míg bele nem fájdult az oldala, amikor rájött, hogy a víziló szemébe csapódó fénysugár olyan tüsszentést vált ki a behemót állatból, mint a mennydörgés. Twiga arra felé járt, ahol a csintalan majom még mindig a farkán hintázott, és nagyon szelíden mondta: te kicsi, annyira benne vagy a komiszkodásban, hogy elfeledkeztél arcod állapotáról. A tükör arra való, hogy belenézzünk, és nem játék. A fényével a sötét helyeket világítsd meg, és akkor segít neked, hogy meglásd, és elkerüld a veszélyes dolgokat, mint például a kígyót és a leopárdot. De Vumbe neveletlen arcot vágott, és gyorsan eliramodott a hangyaboly tetejére, ahonnan Mbizi, a hiéna integetett feléje. Vumbe leereszkedett a hiéna nívójára, és meghallgatta rosszindulatú suttogását. Ó, majom, ne törődj a zsiráffal, ne nézz bele ebbe a dologba, mert akkor félni fogsz. Vumbe megborzongott, és ajka kiszáradt. Öngyöld be egy banánlevélbe, és dugd el! Tanácsolta Mbizi, és elvonult a szemétdomb felé. A haszontalan majom elhatározta, hogy még egyszer használja a tükröt, amikor meglátta nagybátyját, Nyanit, aki kényelmesen és élvezettel banánt evett. A tükör megmozdult a kezében. Nyani hunyorgott, amint a vakító fény az arcába esett. Beárnyékolt a szemét, és fürkészve nézett körül, hogy lássa, mi ennek az oka. A vakító fény miatt kissé homályosan látta Vumbét, akinek valami fénylő dolog volt a kezében. Twiga látta, hogy a baj a küszöbön van, és közelebb jött. Nyani tovább erőltette szemét, és hunyorgott, amint a fényfolt körös körül imbolygott az arcán.
A legszörnyűbb dühös majomszavak törtek elő összeszorított fogain keresztül, és olyan fenyegetés zúdult a vidám kis Wum befelé, amelytől szinte megdermed a majomvér. Életkorának gyakorlott ügyességével Nyani gyorsan meghámozott egy túlérett banánt, kinyújtotta szőrös karját, és bum! Bumbe hátra tántorodott, megbotlott, és elesett, feje felett görcsösen tartva a tükröt. Arcát most már nem csak a vörös festék ékesítette, hanem a túlérett banán is. Bizi, a hiéna rosszindulatúan nevetett, amikor a majom keserves jajgatását hallotta, amely elkeveredett az ütések kemény puffogásaival. Twiga megfelelő időre várt, azután egészen közel ment ahhoz a fához, ahol a kis majom állt. Wumbénak ez volt most a legkellemesebb, hogy a dzsungelből jövő hűvös szél testének legérzékenyebb részét fújdogálhassa, és enyhítse a sajgó fájdalmat. Twiga megszólalt. Kis majom, mi értelme van a tükörnek, ha nem arra használod, amire való? Ez nem játék, vagy dísz, és nem bűvészkedésre való. De ilyen a majom bölcsesség, hogy a haszontalan kismajom hátat fordított a zsiráfnak, begöngyölte a tükröt egy hosszú bujúfa kéregbe, és eldugta a családi fa egyik rejtett odujába. A Biblia a nagy tükör, mondta Daudi. Olvassátok, és pontosan olyannak látjátok magatokat, amilyennek Isten lát titeket. Arra való, hogy olvassák, és nem arra, hogy csupán hordozzák, vagy eltegyék. A polcon levő csukott Biblia semmit sem használ a tulajdonosának. Könnyelműen venni a Bibliát, rosszul idézni, szavait összekeverni, és úgy alkalmazni, ahogy nektek a legmegfelelőbb, mind olyan dolog, amelyek csak bajt és veszedelmet okoznak. A Biblia saját szavai ezt mondják. Aki belenéz a szabadság tökéletes törvényébe, és megmarad amellett, aki tehát nem feledékeny hallgató, hanem valóságos cselekvő, az boldog lesz az ő cselekvésében. Jakab 1:25. Az orvos hajlamú majom. Mi a legfontosabb az éhes embernek? Kérdezte Johanna. Hogy új inget adjanak neki? Vagy, vágott közbe Daudi, először egy pár cipőt adtok neki? Ó, szólt Mgogo, mit jelent ez a beszéd? Daudi lenézett a kiskutyára, amelynek a bal első lába be volt kötözve, és elkezdte. Grogi, sovány és beteges majom volt. Szerencsétlen állapotának nem utolsó sorban az volt az oka,
hogy csökönyösen visszautasította a vitamindús ételeket. Egyik reggel, amikor éppen boldogtalanul várakozott, hallotta, amint Nyani lelkesedéssel beszél Pilliről, a tudós majomról, aki a születésnapjára egy könyvet kapott, amelynek az volt a címe: Orvosságok és első segély majmok és mások számára. Nyani érdekes történeteket mondott el Pilli kalandos vállalkozásairól és teljesítményeiről. Grogi lógó fülekkel hallgatta. A szemét sem tudta nyitva tartani. Egyszerre csak a hirtelen beálló csendre lett figyelmes. Kinyitotta kissé a szemét, és egy komoly tekintetű majmot látott, aki egy könyvet tartott a kezében, miközben behatóan nézegette az ő vézna lábait. Egész biztos, hogy ez Pilli, gondolta Grogi. Figyelte, hogy addig lapozott a könyvben, amíg ahhoz a fejezethez ért, amelynek ez volt a címe: Sebek, horzsolások és ehhez hasonlók. Pilli gondosan elolvasta ezt a részt, és aztán, nem törődve a sovány majom tiltakozásával, fekete táskájából kötszert vett ki, és bepójálta vele Grogi lábát, pontosan úgy, ahogy a könyv előírta. Munkájában eléggé zavarta őt Grogi tapintatlan köhögése és didergése. Ez annyira ingerelte az orvoshajlamú majmot, hogy amikor Twiga csendesen megkérdezte, nem lehetne ezen a köhögésen valamiképpen segíteni, Pilli az orrát fintorgatta. Lehet a borzongást sínbe tenni, vagy a köhögést bekötözni? Ezzel becsukta a fekete táskáját, és peckesen elindult a dzsungel felé, hogy megkeresse Nyembót, az elefántot, aki szerencsére türelmes hangulatban volt. Végighallgatta Pilli hosszú meséit, és nagy szavait, és ormányát himbálva csendes mosollyal beleegyezett, hogy a tudomány érdekében modell legyen. Twiga, Vivi és Mizi érdeklődéssel figyelték, hogy az orvoshajlamú majom milyen fürgén köti be Nyembó farkát, és rögzíti gondosan művét egy biztosító tűvel. Szerencsére minden baj nélkül. Sikerétől felbuzdulva egy szélesebb és hosszabb pólyával fogott hozzá, hogy valami nagyobb dolgot vigyen véghez az elefánt másik végén. Valóban ügyesen dolgozik? Csicseregte Mizi. Igen, de a teljes egészség nem pólyába van burkolva, felelte Twiga. Másnap reggel, amikor Pilli a beteg majom lábán dolgozott, Twiga lehajtotta a nyakát, és azt mormolta. Ó, majom, nem gondolod, hogy létezik olyan orvosság, amely megnyugtatná és megerősítené a rokonod mellét? Pilli abbahagyta a kötözést, hosszan és hidegen nézett a zsiráfra, annélkül, hogy a szempillája megrezdült volna, és így szólt. És most légy olyan jó, és engedd meg, hogy a munkámat a magam módján folytassam. Ezen az éjszakán a dzsungel lakóinak álmát Boko, a víziló és számos barátjának a bömbölése zavarta meg. Az esernyőfa alatt Twiga fejét csóválta, mert tudta, hogy az ilyen ordítozás mindig torokfájást idéz elő a víziló családjában. A bujufán Pilli is hallotta ezeket a hangokat, és elhatározta, hogy elolvassa könyvében a torok manduláról szóló fejezetet, mert akik ilyen hangokat adnak ki,
azok valamilyen formában mindig kértek elsősegélyt. Éppen újra átfutott a kedvenc fejezetét, amikor megérkezett Boko. Reket volt, és a nyakára vízi liliom gyökérből tett borogatást. Twiga látta őt közeledni az orvoshajlamú majomhoz, aki egy ideig hallgatta Boko hangos zihálását, aztán azt mondta neki: "Tásd ki a szádat!" A víziló nagy szemfogába fogódzott, és úgy kémlelt be a mélységbe, miközben át mondatott vele. Bölcsen bólogatva eltávolította a vízililiom gyökereket, és az óriási állat nyakát csinosan feldíszítette egy 3 szögletű kötéssel, amely hamarosan piszkos lett az iszaptól, és semmit sem segített, hogy a fájdalom eltávolodjon Boko torkából. Délben Pilli elment arra a helyre, ahol a bujufa gyökerei között megtámasztva ült Grogi, hogy bekösse a lábát. Suku, akinek legjobban a majom erősen ziháló lélegzése tűnt fel, azt mondta: Ó, Pilli, nem az lenne a legszükségesebb, hogy csillapítsd a rokonod belső baját? Vajon ez a dolog nem fontosabb-e, mint a másik? Pilli egy szót sem szólt, de a mód, ahogy felkunkorította a farkát és félrehúzta a száját, kétségtelenül megmutatta, mi a véleménye a papagáj műveltségéről. Amint egyik nap telt a másik után, Twiga a tüskefa fölötti előnyös helyzetéből növekvő nyugtalanságot érzett, amint a beteg majom köhögését hallgatta, és észrevette, hogy a bordái mindinkább kiállnak. A legfontosabb dolog most, szólt Twiga, nyakát meghajtva oktató hangon Pillihez, amikor az Grogi lábát pólyálta: minden bizonnyal az élete, és nem a lába. De Pilli felsőbbsége tudatában emelte fel az orrát, és felelt: nem engedek meg külső beavatkozást, ha beteget kezelek. 3 nappal később, amikor egy halomkötéssel odaérkezett, egy csoport komoly arcú majom állt bánatosan a családi falábánál. Szomorúan törték meg a csendet. Az orvoshajlamú majom orra remegett a dühtől. Ez nem lehet, válaszolta, hiszen én naponta szakértelemmel kötöztem a lábát. Amikor Twiga ezeket a szavakat hallotta, csendesen odaszólt Lvivinek és Sukunak, akik a tüskefa koronájának egyik ágán ültek. Lehetséges, hogy a láb bekötözése mégsem a legjobb kezelése annak a betegségnek, amit a farkatlanok tüdőgyulladásnak neveznek. A halált nem lehet bekötözni, még a legtisztább kötszerrel sem. A hallgatók bólintottak. Daudi felállt. Mossatok kezet étkezés előtt, de ne feledkezzetek meg a szívetekben levő szennyről. A tested egészségénél sokkal fontosabb a lelked egészsége. Az ember földi házának, lakásának kevesebb az értéke a mennyei hajlékhoz képest. Amilyen az arány az elefánt és az egér nagysága között, úgy hasonlítható a földi élet az örökké valósághoz. A valóban fontos dolgokra figyeljetek. Az Úr Jézus szavai szerint: keressétek először Istennek országát.
Gogo újjászületett. Gogo Daudira mosolygott. Hongo, nagy ember! Csodálkoztam, hogy miért adtad nekem ezt a nagyon kicsi kölyökkutyát, amelyik alig látott, és a lábai még nagyon inoktak. De most már értem. Daudi nem szólt semmit, csak mosolygott. Gogo is mosolygott, és folytatta. Sok gonddal és bajjal etettem, mosdattam és tanítgattam a kiskutyát. És amikor megbetegedett kutyatüdőgyulladásban? Kérdezte Daudi. Nem kértem-e tőled tanácsot, és nem adtam-e be neki az orvosságot, amitől meggyógyult? Az afrikai fiú szemeit forgatta ennél a visszaemlékezésnél, mert a kiskutyák nem mindig veszik be az orvosságot. Daudi bólintott. Azt mondtad, hogy most már érted? Gogo bólintott. Amikor a kutyám újszülött volt, valóban nagyon gyenge volt. A csont még túl kemény volt a fogainak, ezért tejjel etettem, és sok türelemmel. Eleinte még Panya, a patkány is legyőzte volna, de hamarosan megnőtt. Azonban a növekvő kölyök sem tud megküzdeni a hiénával, ha nincs körülötte a gazdája, vagy nem tanítja meg engedelmeskedni. Amikor a kiskutya növekedett, akkor veszedelem fenyegette a hiéna és a leopárd részéről. Nagy baj lett volna, ha nem tartottam volna nyitva a szememet. Ó, mennyi rosszasággal volt tele! Néha olyan ártatlanul nézett rám, hogy éppen ezért bajt szimatoltam. Megtéveszthetette engem a kiskutya, amikor eltűnt a szandálom, vagy el tudta-e rejteni előlem, amikor félig a gabona hombár alá dugta? Nem vigyáztam-e rá, amikor felnyitottam értelmét, és megtanítottam, hogy mikor cselekszik jót, vagy rosszat, és mikor engedelmeskedjen, és mikor ne? Gogo kis vonalakat rajzolt lábujjával a porba, és nagyon gyengéden folytatta. A szívem örült, amikor láttam, hogy a szeretete nő irányomban. Ezt meg tudtam állapítani, mert mindig többet akart velem lenni, és azt akarta tenni, amit mondtam neki. Gogo felnézett, és mosolygott. Látod, nagy ember, ami a kiskutyámmal történt, az történt velem is. Nem születtem-e meg másodszor? Egy darabig hallgatott, azután folytatta. A te szavaid és Johannáé felnyitják lelki szemeimet, és a lábaim erősödnek. Vajon Istennek nem ugyanolyan gondja van velem, mint nekem a kiskutyámmal?